Sziasztok! Ez itt a Forge Dev Han, én Zsolti vagyok, és a mai videóban folytatni fogjuk az MTL Lua scriptelő sorozatunkat. Az előző részben beszéltem nektek az elméleti alapokról, ha esetleg kimaradt, akkor a jobb felső sarokba kis ikonra kattintva meg tudjátok nézni. Ha még hiányzik az MTL működésének alapelmélete, akkor mindenképp ajánlom megtekintését, mielőtt belevágnátok a fejlesztésbe. A mai videóban az MTA-ban található markerekről lesz szó. Megnézzük, milyen típusú markerek léteznek, elmondom, hogy melyiket mire érdemes használni, és mutatok több gyakorlati példát is. Lesz szó a marker funkciókról, tulajdonságairól, valamint arról, hogy hogyan működnek a szerver és a kliens oldalon. Vágjunk is bele! Beszéljünk egy kicsit az alapvető elméletről, mielőtt belevágnánk a gyakorlati részébe. Mi az a marker, illetve hogyan működik? Az MTA-ban a marker egy olyan világobjektum, amivel a játékos interakcióba léphet. Ezeket főként belépési pontokhoz, teleportokhoz, küldetésindítókhoz, területjelöléshez, GI megnyitáshoz, vagy egyszerű visszajelzésekhez használjuk. Hány fajta marker létezik az MTA-ban? Biztosan megfordult bennetek a kérdés. Az MTA-ban 5 darab marker, 5 típus marker létezik a mostani rendszerben, ami nem más, mint első, a cilinder. Általában ez a leggyakoribb, főleg a legtöbb MTL szerveren. Van a második az arrow, a harmadik a checkpoint, a negyedik a korona, és az ötödik a ring típusú markerek. A korona, illetve a ring az nagyon ritka, nem nagyon használják úgy igazából, mert nem annyira népszerű. A cilindert használják leggyakoribban, valamint a checkpointot. Ez a kettő, amit nagyon gyakran használnak, illetve nagyon gyakran találkozhattok vele, akár mondjuk egy RP szerveren. Na de menjünk is tovább. Hogyan hozzunk létre egy markert MTA-ban? Gyertek, részletesen elmagyarázom nektek. A marker, ugye, ahogy már említettem, az MTA egyik legfontosabb interaktív eleme. Egy marker tulajdonképpen egy látható vagy láthatatlan jelölő a világban, amely érzékeli, amikor egy játékos be vagy kilép belőle. Ezt felhasználjuk teleportokra, GI megnyitásra, fegyveradáshoz, ajtónyitáshoz, bármilyen eseménynyitáshoz, ahogy ugye már a videó elején is elmondtam. Ahhoz, hogy megértsük, hogyan jön létre egy marker, bontsuk szét a folyamatot 3 nagy lépésre. Első, a markerhez szükséges fájlok előkészítése. Második, a marker létrehozása a create marker paranccsal. Harmadik, a marker működésének vezérlése eseményekkel, ugye ez az onMarkit vagy onMarker leave. Menjünk végig rajta részletesen. Első, a szükséges fájlok előkészítése. Minden MTA-s erőforrásban kell lennie egy meta.xml fájlnak, ez mondja meg a játéknak, milyen script fájlok tartoznak az adott erőforráshoz. Ugye, amit már elmondtam nektek ugye az előző elméleti videóban. Én ugye ezt server.lua-nak neveztem el, ez a fájl lesz, ahol magát a markert létrehozzuk, illetve vezéreljük. A marker létrehozását általában szerver oldalon érdemes kezelni, mert a szerver felel a világobjektumnak létrehozásáért, például a játékosok, járművek, objektumok, markerek, stb. Jöhet a második lépés, a marker létrehozása. Ugye ahhoz, hogy MTA-ban létrehozhassunk egy markert, erre van egy egyetlen függvény, egy főfüggvény, amit használni szoktunk, ez nem más, mint a create marker. Most nézzük meg pontosan, hogy a create markernek milyen paramétereket kell megadni, illetve mire érdemes figyelni. Ugye nyilvánvalóan, ha le akarunk tenni a játékban valahol egy markert, akkor ahhoz kell ugye egy pozíció, na most a pozíciókat mi ugye koordinátákban tudjuk megadni, ez az X, Y és a Z. Illetve van itt még nekünk egy type, ugye ez a markernek a típusa, itt ugye azt az 5 fajta markert tudjuk megadni, amit a videó elején elmondtam, valamint van nekünk még itt egy size tulajdonságunk, ugye, ami a marker méretét jelenti, itt lehet a markerünk nagyságát állítani, illetve van még nekünk itt a marker színe, ugye ez az RGB, ugye a Red, Green, Blue, ezt 0 és 250 között tudjuk úgymond beállítani, tehát hogy a pirosat is, zöldet is, illetve a kéket is 250 között, illetve van meg nekünk egy alfa, ez ugye nem más, mint az átlátszóság tulajdonság, ugye itt lehet beállítani, hogy a markerünk mennyire is legyen átlátszó, ezt is 0 és 250 között lehet állítani. De hozok nektek most ide egy konkrét példát is.
Elsőként létrehozok egy cilinder típusú markert a create marker függvénnyel. Megadom ugye a marker pontos koordinátáit, a típusát, a méretét, valamint az RGB színét és átlátszóságát. Ez a marker lesz az alappéldánk, amin bemutatjuk a belépés és kilépés érzékelését. Ezután hozzáadunk egy onMarker hit eseménykezelőt. Ez az esemény akkor fut le, amikor egy elem belép a marker területére, adott esetünkben a player, ugye nekünk az elemünk. Ellenőrizzük, hogy valóban egy játékos lépette bele ugye a markerbe, majd az Output Chatbox segítségével kiírunk neki egy üzenetet. Ugye belépéskor kiírjuk, hogy beléptél a markerbe. És a következő eseményünk az pedig a onMarker Leave. Ez akkor aktiválódik, amikor a játékos elhagyja a marker területét. Itt szintén ugye ellenőrizzük az elem típusát, majd egy visszajelzést adunk a játékosnak, szintén a Output Chatbox-szal, hogy kiléptél a markerből. A második marker szintén egy cilinder típusú marker, de nagyobb méretet és eltérő szint kapott, hogy vizuálisan is könnyen megközelíthető legyen, valamint akartam hozni nektek példát, hogy lássátok, hogy mit, hogyan kell, a méretekkel hogyan lehet játszadozni, illetve a színekkel, illetve ez a marker egy olyan tulajdonságot kapott, hogy amikor egy játékos belép ebbe a markerbe, akkor a Give Weapon függvénnyel adunk neki egy fegyvert, konkrétan én megadtam neki, hogy kapjon egy M4-es típusú fegyvert, 200 lőszerrel együtt. Gyakorlatilag ez a marker annyit csinál, hogy beleáll a játékos, és kap 200 lőszert, illetve egy M4-es fegyvert. Ez a megoldás gyakran használt fegyverboltoknál, vagy event területeken. A harmadik marker egy teleport marker lesz. Ezt úgy oldottuk meg, hogy amikor a játékos belép az adott markerbe, akkor átteleportálja őt egy teljesen másik pozícióra, egy másik koordinátára. Ezt a gyakorlatban úgy csináltuk, hogy belépéskor a Set Element Position segítségével egy másik pozícióra helyeztük át ugye a játékost. Lekértük ugye a játékosnak úgymond az element típusát, ugye ami egyenlő a playerrel, és ugye a playert áthelyeztük egy másik koordinátára, hogy az előbb is mondtam. Ez a technika alkalmas portálok, gyorsutazások vagy különböző zónák összekötésére. A negyedik marker egy interiorba való belépést valósít meg. Akartam hozni olyan példát is, mi van akkor, hogyha egy marker teleportkor nem a világon egy másik koordinátába teleportálódsz át, hanem tegyük fel egy másik interiorba kerülsz át. Itt sok mindenre nem, de úgy érdemes figyelni, az ugye az, hogy beállítani a játékos interior azonosítóját, tehát ez fontos, majd ugye megadni az interioron belüli pozícióját. Tehát mindegyik interiornak van egyedi interior ID-ja, amit szintén megtaláltok a neten, hogyha rákerestek, hogy MTA interior ID. Ez azért fontos, mert a játékos csak akkor látja a belső teret, ha az interior száma megfelelően be van állítva. Tehát mondjuk ha te a 10-es interiorba akarsz, mondjuk tegyük fel egy kisboltba teleportálni, de mondjuk 20-ast állítasz be, akkor nem fogja látni az interiort. De erről majd később, szeretnék erről majd egy külön videóra kitérni így az interiorokról, ezt majd a jövőben majd még lesz róla szó. Az ötödik marker, és egyben utolsó, egy haladó példát mutat be. Semmi extra, nem kell tőle megijedni, igazából annyi történik, hogy a szerverodon létrehozzuk a markert, és amikor a játékos belesétál, akkor megjelenik egy GI panel. Ez a marker nem közvetlenül hajt végre egy műveletet, hanem egy kliens oldali eseményt hív meg. Ugye, ami az előző részben beszéltünk a Trigger Client Event, illetve a Trigger Server Eventről, azt ugye most érdemes lesz ezt a tudást kamatoztatni ebben a projektben. Itt nekünk szükségünk lesz egy Trigger Client Eventre, ugyanis ennek a segítségével a szerver értesíti a klienst, hogy nyisson meg egy grafikus felületet. És ugye mivel kliens, szükségünk van ugye nekünk egy kliens oldali kódsorra is, amit ugye a meta.xml-be meg kell adnunk. Tehát megcsináltuk ugye, a szerver értesíti a kliensünket, valamint a meta.xml-be megadjuk a kliens fájlunkat, valamint létrehozunk egy client.lua fájlt, és elkezdhetünk dolgozni a kliens oldali részen. A kliens oldalon először regisztráljuk ugye az eseményt, hogy mi történik,
majd ellenőrizzük, hogy a GI ablak ugye már létezik-e, meg van-e nyitva, így elkerülhetjük azt, hogy többször is megnyíljon. Ezután létrehozunk egy ablakot a képernyő közepén, amiben megjelenik ez az egyszerű szöveg, ez egy GI panel. Majd ezután ugye megjelenítjük az egérkurzort, hogy látható legyen, és létrehozunk egy bezárás gombot, ugye amivel, hogyha rákattintunk ugye a bezárás gombunkra, akkor az ablakot törli, és visszaállítja az eredeti állapotot. Na hát srácok, ennyi lett volna mára ez a kis videó. Ezekkel a példákkal végigmentünk a markerek legfontosabb felhasználási módjain, a belépés, kilépés, üzenet ugye, fegyveradás, teleport, az interiorváltás és a GI megnyitás. A markerek az MTA fejlesztés egyik alapkövei, és szinte minden rendszer ezekre épül. Amit még szeretnék hozzátenni így a videó végére, az interioroknak, ahogy már ugye mondtam, illetve a GI-nak szeretnék majd egy külön videót szentelni, mert külön, tehát hogy így hozzárakva ez a markeres témához, ha most elkezdeném az interiort fejtegetni, illetve a GI működését, egy orbitálisan nagyon hosszú videót kellene akkor ugye kiadnom, és nem értenétek úgy meg, inkább legyen mindegyik téma részről részre csak egy témáról szóljon, és érthetőbb legyen. Remélem sikerült megérteni az MTN belül a markerek működését, hogyha valamit esetleg nem értetek, vagy valamit esetleg rosszul magyaráztam, kérlek jelezzétek kommentben, nagyon szépen hálás vagyok érte, ugyanis ebben nem csak engem támogattok, illetve én kapok visszajelzést, hanem esetleg elkerülhetünk mondjuk egy hibát, mondjuk egy videóban, amit mondjuk én nem vettem észre, vagy esetleg tudok tippeket adni nekem is, amivel ugye én is tanulhatok a hibáimból, illetve fejlődhetünk együtt, igazából ennek a csatornának ez lenne a célja. Végszónak annyit, remélem tetszett nektek, remélem sikerült átadni érthetően a markerek működését, és nagyon remélem, hogy tetszik a sorozat, következő részben találkozunk, addig is jók lehetek, vigyázzatok magatokra, sziasztok!